minden cuccot, Jobb, mint döme. Jobb, mint döme. Boros kólán főzd meg. Nem, már itt sincs. Ott van, ott. Ott még van víz. Ha azzal de úgy megcsinálod... őszintén Ádám, mivel most tett ki a... De így nem lesz. Volt. Mivel most tett ki az edényt? Mi van? Mivel most tett ki? Várj, akkor sétálok még egyet. De figyelj, mert nincs benne nálad ásványvíz? Olyan lett a hajad. Kurva. Hallod? Úgy vágjuk, volt a csaj. Ott a tiltfák túlról. A párvic Igen. mintát. Igen, a vadnai. Nem az. A másik. Tudod te? A vadnai. Amivel most beszéltünk. Csínának a barátnő. Csína. Igen. Igen. Jenny. De mindegy. Csína. Sátor, papucsa. Be voltam basztam. vagy Sátor, vagy papucs. Az mi a fasz a sátor? Sátor előtt a csajnak a papucsa, ő meg be volt baszva. Csak kihagyta az előtt. Mindegy. Volt egy veszély. Hallod? Igen. Fanom vagy te érted. Az a lényeg, kibasztam a gecit. Lehet, hogy De jó vagy! Kinéz a Where is my papu? Where is my papu? Aztán mondják, I don't know. I think you know, you should search outside, okay? Search outside. Menjél vízért! Jó. De mitől tanultál angolul egyébként? Nagyon jó. Figyelj már Ádám, Hallod, kerem ezt ne hagyd itt, vágom. mert ebbe kell a víz. Várj, először még megyek. Hozom De arcát. milyen cuccér víz nélkül? Jó van, hozd ide a főző cuccokat, utána meg elmész. Ne hagyd már le Ilyen a világon hányóhelyünket, nincsen. vagy halmóhelyünket. Ne! Mit fognak aludni? Kéne. Az De de legkönnyebben záródó ajtó barkaszon. De annál nehezebben nyíló. Bazd és földön. Hozz vizet. Úgy, mint az oldalajtó. Bazd meg ott, hogy Markus, ennyi más van, jó csaj. Lesz a kutas. Volt egy jó csaj, a kutas. Szőke, rövid hajú. Menjünk már. Azóta megnőtt. Nem, műszakváltás volt. Szia. Angolul is mond már el ezt. Fiaid legó. Hello. Németül. Auf Wiedersehen. Ahogy. Tisztád, bazd meg! Nem baj. Itt indulni készült, tehát ez teljesen oda. Bemegyek. Volt egy... Mi van? Morgan van most már, mert már elég intenzíven reggel van. És olaszul. Hola. Az kurvára spanyol, de nem van. Megért. Hallod, de most gondold már, neked azt mondja hola, de megérted, hogy hola, nem? Persze, megkezded, hogy Géza, vagy kicsoda. Holán Géza. Hát ennyire amúgy nem lehet Heggetszőnek a barátja. A testvére vagy, de ez részletkérdés. Heggetszőnek a testvére. Mi van? Menjél már vízért! Várjál, össze nem meg a cuccet. Látod, Matyi, nagyon le vagy maradva Ádámtól.